Ma megmutatom, hogy kell fölfúrni egy Ariston Well-liszt a falra. Szükségünk lesz egy vízmértékre, egy mérőszalagra, az Aristonhoz adott felfüggesztő készletre, ha ilyet nem kaptunk, akkor ez egy Fischer dűbbel, kampósszeggel, és kelleni fog egy fúrógép is. Így néz ki az egységcsomag. Ez a VDS 12X, ez a megnevezése, és ez belül így néz ki. Különböző tiplikkel kapható, ez egy jó fajta. Jó, a legfontosabb, amivel kezdenünk kell, fekve fogjuk felszerelni ezt a készüléket, mérnünk kell egy távolságot. Beakasztottam az alsó pontba, és megnézzük a felsőn, hogy mennyit mérünk. Ugye nyilván lyuk közepet célszerű nézni, de hogyha akár az alját, akár a tetejét mérem mindkét oldalon, akkor az pont ugyanannyi. Tehát ez 69,4 mm. 69 és félre, hogyha tesszük a távolságot, az működni fog és jó lesz. Szerelési távolságként a saroktól, első akadálytól 50 centit el kell hagyni. Tehát a készüléknek itt ezen a ponton lehet a vége, innen 50 centire van a fal. Ennél lehet egy picit kevesebb, de hogyha a szakszerviz nem hajlandó hozzányúlni és arra hivatkozik, hogy miért csak 20 centi van, akkor sajnos nekik van igazuk. Meg lehet csinálni 20 centin egy karbantartást, de azért az nyilván nem ugyanolyan, mintha 50 centi van, amit előírnak. Tehát 50 centit el kell hagynunk. Nekünk itt most nagyobb helyünk van, nem pont ide szeretném rakni, úgyhogy ezen igazítunk, mindjárt kitaláljunk, hogy hogy legyen. Nagyjából 10 centire lóg lefele a készülék az adott pontból, ahol föl fogjuk rakni. Miután van bőven helyünk, ezért ez nálunk 15 centi lesz. Szóval a vízmértékünkön van lehetőség a méretskálát használni, miután nem akarom a félfalat összefirkálni, ezért a 80 centinél rakok egy jelölést a vízmértékre, hogy nagyjából tudjam, hogy hova kell ezt rakni, aztán belőjük egyenesbe, húzok egy vonalat, és utána mérek egy pontosat. Ezt leellenőrzöm. Remek. Ezután szükségünk van egy méretes fúrógépre, és a végén egy 12-es fúrószára, hiszen ugye itt a tipli zacskóján a 12X, ez egy méretjelölés is egyben, hogy 12-es, amit meg kell fúrnunk. Reméljük nem megy villanyvezeték ebbe a magasságba, a vízvezeték sem megy, és akkor készítünk 2 darab furatot. Ellenőrizzük a furatmélységet. A rutin azt mondatja, hogy ez már jó. Jó is. Jöhet a következő. Oké, elkészült a 2 furat. Kibontjuk a felfogatószettet. Ugye van benne 2 darab ilyen kampós szög. Kibontva itt a 2 tipli. Ezeket belehelyezzük a furatokba. Ugye, viccesen szokták mondani, hogy minden szerszám kalapács, de ha van egy kalapácsunk, akkor azzal azért egyszerű. Oké. Jön a 2 kampó. Hát egy jó fal esetén, ez egy jó fal volt, tehát ugye tégla volt, lehetett hallani, lehetett látni a színéből, ahogy kipotyogott. Nem tudjuk kézzel betekerni, éppen hogy csak. Jó, hát ezt ugye bármilyen eszközzel, ami erre alkalmasnak tűnik, be lehet hajtani. Adott esetben egy 12-es villáskulcs, amit ide föl tudok rakni, és akkor így be tudom tekerni. Jó, amit ezekről tudni kell, nagyjából 1 centit hagytam ki, tehát éppen mögé tudom rakni a kisujjamat. Ezek hosszúak. Valamilyen apropóból
véletlenül azért, mert talán ezt WC tartályhoz találták ki annak idején. Hosszabbak ezek a kampok, mint ami az Alistonhoz kényelmes, nehezebb felakasztani, jobban meg kell dönteni, vagy egy kicsit ebbe a 45 fok irányába kell megtekerni, hiszen leugorni úgyse fog tudni a készülék, amikor benne lesz a 50-80-100 liter víz, vagy hát annál kicsit nyilván kevesebb. Úgyhogy betekerjük, és vagy levágunk belőle, vagy pedig egy picit lehet, hogy küzdeni kell a berakással, felakasztással. Célszerű egyformán betekerni ezt a két kampót. Oké. Ha ezzel meg vagyunk, akkor most az jön, hogy föl kell akasztani a készüléket. Ez nem egy egyemberes feladat, nem kivitelezhetetlen. Nem baj, hogyha van hozzá némi fizikai erőnlét, meg az ember mondjuk csinált már ilyet, hogy tudja, mit csináljon. Hát ettől függetlenül lehet vele bénázni, meglátjuk, hogy most nekem hogy sikerül. Ezt most egyedül fogom fölrakni. Két embernél ugye nyilván sokkal könnyebb az, hogy látja az ember, hogy hova akasztja föl és mit csinál vele. Szóval, ha már fönt van a falon, így nagyjából, akkor ha alá nézzünk, látjuk, hogy hova kell akasztani. A másik fele már nem van. És most már ez a fele is. Jó, ilyenkor célszerű meggyőződni róla, hogy most ez tényleg fönt van-e, és tényleg jó-e, és nem fog-e leesni. Beakadtak-e a kampók, picit el lehet emelni, mögé lehet nézni, mögé lehet nyúlni, lehet érezni kézzel is, hogy minden rendben van vele. Itt könnyű helyzetben vagyunk, körbe lehet sétálni, tehát lehet látni, hogy jól is áll a készülék. Sikerült eltalálni. Néha előfordul, hogy tégla szélét fúrjuk meg, és akkor picit följebb megy, picit lejjebb megy. Esztétikailag fontos sokszor, hogy jól nézzen ki. Műszaki tekintetben fél centi eltérés bármilyen irányba, az nem okoz problémát, tehát ez egy kicsit sem zavarja a készüléket. Fontos, hogy amikor fölkerül a falra, szembeállunk vele, a kijelző a bal oldalon van. Csak így lehet felszerelni ezt a készüléket. Nem lehet másik irányba dönteni, ez az egyetlen módja. Állítva, vagy így eldöntve. Nem jöhetnek ki a csatlakozók a túlsó végén. Ha úgy van fölrakva, akkor az úgy rossz. Jó, tehát itt látszik, hogy alul kék színű csatlakozás, fölül a piros, hiszen a fizikában megtanultuk, hogy a meleg az fölfele száll, ez a boiler működésére is igaz. A következő videóban rajzolok egy működési ábrát rá, hogy mégis hogy néz ki egy ilyen boiler, hogyan működik, hogy kerül a víz innen oda föl, és hogy lesz ez közben meleg. A furattávolság, amit följelölünk a falra, egy 50 literes készüléknél 40,5 cm, egy 80-asnál mindjárt nézem, ugye 69,5, mint ahogy ez is volt, és hogyha a 100 literes készüléket rakjuk, ott 88 cm a furattávolság. De nyilván praktikus megmérni, és akkor remélhetőleg nem fordul elő olyan, hogy nem oda kerül az a lyuk. Hát ha előfordul, akkor arrébb kell fúrni.